Világ népei, hallgassatok meg, segítsetek! Ne tanáccsal, ne szavakkal, hanem tettel! Ne feledjétek, hogy a szovjet barbár támadását nem lehet feltartóztatni. A következő áldozatok ti lesztek. Segítsetek! SOS! Világ népei, az igazság és szabadság nevében segítsetek! A hajó süllyed, a lángok kihújnak, óráról órára sötétebbek lesznek az árnyak Magyarország felett. Halljátok meg kiáltásunkat, nyújtsatok testvéri kezet, mentsetek meg! Segítség! Segítség! SOS! Isten vele!